Ma már figyelek azért arra is, hogy ne halmozzak. Én nagyon impulzív vásárló voltam nagyon sokáig. És még ma is néha elkap ez a gépezet, hogy bemegyek egy ilyen fast fashion boltba, vagy egy bármilyen más üzletbe, és akkor úristen, akkor ezt is, meg azt is, meg azt is. Úgyhogy én szépen ezért most már le tudom magam beszélni ezekről. Mi ugye az Instagramról egy ideje ismerjük egymást, és aztán nemrég egy forgatáson személyesen is találkoztunk. Végre valahára. Ahol te sminkeltél ki. Nagyjából 20 percünk volt arra, hogy elkészüljön a sminkem, és nem tudom, hogy utána belenéztem a tükörbe, és mondom, ezt így hogy csináltad? Mert azt éreztem végre egy smink után, hogy én vagyok, hogy én maradtam, hogy nem lett egy ilyen, nem tudom, több rétegnyi mázzal eltakarva az arcom, de mégis a legjobbat hoztad ki belőle. Jaj, és, de jó ezt de hallgatni! Ezt nagyon őszintén mondom, és azóta egy csomó mindenkinek mondtam ezt. És aztán utána gondolkodtam azon, hogy végül is, de ugye szépségmentornak hívod magad, és valószínűleg egy szépségmentornak pont ez a feladata, nem? Tehát, hogyha utána a te munkád után valaki belenéz a tükörbe, akkor azt érezze, hogy ez önazonos. Nekem az önazonos szó, hogy kimondtad, ez így tökéletesen mindent leír arról, hogy én mit gondolok magáról, a szépségről, a szépség ápolásról, tehát abszolút ez a fő motívumom. Én egy ideje ezt már vallom, de hát őszinte leszek, azért erre kellett várni, hogy ez egy ilyen hullámként így belobbanjon a nagyvilágban is. És most ezt a hullámot én szépen meg tudom lovagolni, mert végre nyitottak az emberek is erre. Szerintem ennek nagyon komoly, mind szociológiai, mind pszichológiai háttérvonzata is van különben, hogy miért és hogyan lett ennyire nyitott a világ erre a szemléletre. Na de miért? Én azt gondolom, hogy mostanában ez tehát hogy nyilván a világot ez a vírushelyzet is eléggé felkavarta, és úgy érzem, hogy az emberek elkezdenek sokkal inkább foglalkozni a valódisággal. És ez minden szempontból értem. Tehát, hogy akár a környezet tudatossága, hogy berobban, de akár az, hogy elkezdjük vállalni saját magunkat, hogy elkezdjük látni és érezni a valódit, és a valódiban a szépséget, és szerintem ez most egy ilyen nagyon jó irány, és én erre próbálok meg mindig szépen így rá kapcsolódni, hogyha egy nő ki szeretné sminkálni magát, akkor én azt szeretem, hogyha nem a sminket dicséri valaki meg, hogy jaj, de szépen szép a sminket, hanem őt magát, hogy úristen, milyen jól nézel ki, mennyire szép vagy, mennyire friss vagy. Tehát, hogy szerintem a kettő között van különbség. És ugye a természetesség, hát végül is ez maga a természetesség, amiről beszélünk, meg a fenntarthatóság, a környezettudatosság is már itt rögtön szóba került a beszélgetésünk elején, amit egyáltalán nem bánok, mert nyilván nagyon érdekel az, hogy ezt a szépségápolásban hogyan lehet megvalósítani. Ugye ez nekem mindig egy kicsit ellentmondás, hogy elég hatásosak-e a természetes anyagok, biztosan elég-e az a bőrömnek egy bizonyos X fölött, ha csak természetes hatóanyagokat használok. Igen, és még egy kérdést felvet, ami szerintem még ennél is egy picivel érdekesebb, hogy talán az a smink, és bár a bőrápolási szegmens már eléggé kezd felzárkozni, de a smink szegmens még picit... hát, hogy mondjam, szegényes gondolkozás olyan tekintetben, hogy mit csinálunk, mit kezdünk azokkal a smink termékekkel, amiket nem használunk már. Hogy ez is például egy olyan érdekes dolog, ez szerintem még gyerekcipőben jár. Az első, amit, hogy visszatérjek a kérdésedre, a természetes hatóanyagokban gondolkozni mindig egy jó döntés lehet. Az viszont nagyon fontos, hogy azzal tisztában legyünk, hogy a természetes anyagok ugyanúgy okozhatnak allergiát, mint bármilyen mesterséges hatóanyag. Tehát attól, hogy valami mondjuk illóolajokból épül fel, és természetes összetevőből, attól még nem jelenti azt, hogy ez mindenkinek kivétel nélkül jó. Nagyon fontos, hogy a bőrápolásban mindig személyre szabottan gondolkozzunk. És pontosan ezért mi szakértők szeretjük hangsúlyozni, hogy az, ami a barátnőnknek jó, az nem biztos, hogy nekünk jó. És ott nem feltétlenül a termékkel van a gond, hanem egész egyszerűen kell, hogy legyen egy összhang a termék és az ember között. Ma már akkora a piac, és olyan szélességben tudunk vásárolni, hogy bemegyünk csak egy drogériába, és ó,
omlik ránk a jobbnál jobb, ráadásul a jobbnál jobb. Tehát még csak azt se tudom mondani, hogy annak a 70%-a mondjuk nem megfelelő, és csak egy 20%-ban kéne gondolkozni, hanem rendkívül jó hatóanyagokkal, rendkívül jó termékek, és ma már egyre több olyan termékcsaládot is felfedezhetünk, amik abszolút természetes összetevőket tartalmaznak, és nagyon jól működnek. És hogyha azokról a természetes alapanyagokról beszélünk, amik adott esetben akár a háztartásunkban is megtalálhatók, a konyhánkban például, ugye azért amióta megy a zero waste, low waste irányzat, és amióta egyre inkább odafigyelünk a környezetvédelemre, szerencsére, azóta ugye arra is odafigyelünk, hogy minél kevesebb csomagolás kerüljön be a háztartásunkba. Ilyenkor ugye azért nyilván óhatatlanul az ember valami olyanhoz nyúl, ami otthon van. A szépségápolásban lehet ilyen alapanyagokhoz nyúlni? Azt gondolom, hogy mindent lehet, mindenhol egyfajta normalizált középútra kell törekedni. Ezt tudom, ez egy ilyen nagyon elcsépelt mondat, hogy az arany középút, de valóban itt is ezt gondolom helyesnek. Arra gondoljunk csak, hogy egy adott hatóanyag, az egy bizonyos mennyiségben egy csodaszerként működik, viszont bizonyos százalék felett akár pont ellenkezőleg nagyon ártalmas is tud lenni. Nagyon fontos, hogy megfelelően pontosan tartsuk be azokat a szabályokat, vagy azokat a receptúra ajánlásokat, amelyekkel találkozunk, és az is nagyon fontos, hogy megfelelő helyről származzanak ezek a receptek. Tehát nem biztos, hogy jó az, hogyha mi otthon önmagunktól elkezdünk, vagy a YouTube-on is, tehát próbáljunk meg ne mondjuk egy 15 éves kislánynak a hóbortja alapján, mert biztos van már ilyen YouTube videó is, hanem hogy tényleg olyan szakértőktől, akik mondjuk több éve foglalkoznak ilyesmivel, és akkor azért olyan nagyon nem tudunk mellé nyúlni. Eléggé benne vagyunk az őszben, itt az első hideg napokban, és ilyenkor szerintem minden háztartásban előkerül a méz, ha más nem egy forró teába, de mondjuk a szépségápolásról beszélünk, akkor még hogyan tudjuk? És képzeld el, hogy szerintem ez a lélekápolásban is nagy szerepet játszik, mert most, ahogy így beszélgetünk, és így elkezdtem kevergetni, ennek van egy meditatív hatása azért, nem? Tehát, hogy ahogy ilyen lassan, maga jó, a textúra. Egyébként pont az október jut eszembe, őszi időszak, én rajongok a szaunáért. Lehet, hogy azért is, mert az én férjem Svédországban élt évtizedekig, úgyhogy ilyen svéd vonalról így vannak ilyen berögződései, és én nagyon-nagyon szerettem a szaunát, és ugye a szauna szeánszoknál nagyon sokszor használják pontosan a mézet, mint hatóanyag, hiszen rendkívül jó tékony hatása van, nagyon finoman puhítja a bőrt. Azonban ez is egy nagyon érdekes dolog, hogy a méznek is van hosszú távon például vízelvonó hatása. Tehát az nem javallott, hogy mondjuk mézzel kenjük be az arcunkat, nyilván nem is lenne komfortos, de hogy mondjuk mint krém használjuk, viszont hogyha egy pakolásként helyezzük föl a testünkre, és közben ugye a szaunában vagyunk, akkor a jótékony hatását ki tudjuk élvezni, utána viszont nyilván le kell mosni a bőrről. Mert hogy puhítja a bőrt, talán még van egy ilyen antibakteriális hatása így is? Így van, abszolút, abszolút. És ugye hát a propolisz, mint olyan, az sokszor felkerül a palettára, mint hatóanyag, mint nagyon sokan belsőleg is fogyasztják, külsőleg is. Ő is például egy olyan nagyon megosztó hatóanyag, ami rendkívül jótékony hatásai vannak, és nagyon egészséges tud lenni, de ha valaki éppen propoliszra érzékeny, akkor ott viszont komoly károkat is tud okozni. Van olyan, hogy mondjuk te készítesz akár egy pakolást mézből? Amikor még kozmetikusként dolgoztam, akkor egy időben próbálkoztam testmasszázsal is. És képzeld el, hogy készítettem egyszer egy olyan koreográfiát masszázshoz, amit mézzel kellett megcsinálni. Lefeküdt a vendég, és egy ilyen nagyon érdekes játékot kezdtem el, pontosan a méznek a tapadósága miatt, ahogy odaragadta a kezem, és ahogy így elkezdtem, hát nem ütögetni, de így nyomogatni. Ennek egy ilyen nagyon érdekes, ilyen cuppanós hangja is volt, most ezt értse mindenki jól, de hogy a háton egy kifejezetten kellemes érzés volt a vendég számára, és nagyon klasszul vérbőséget tudtam fokozni, ezzel még inkább be lehetett indítani ugye a különböző méregtelenítő folyamatokat. Hogyha még egy kicsit a fenntarthatóság témájánál maradunk, és szerintem sokszor felmerül a mennyiség és a minőség kérdése, akár hogyha ruhákról is beszélünk, meg szerintem bármiről,
hogy inkább minőséget válasszunk, és kevesebb mennyiséget. De közben meg azt látjuk, mondjuk a YouTube videókban, hogy mindenki 6, 7, 8, 10 x lépéses szépségápolási rutint művel, és én meg így elszégyellem magam, hogy jaj, én nekem meg max ez 3 lépcsőből áll. Szóval mi ebben az egészséges egyensúly? Tehát, hogy rakjuk tele a krémekkel, meg szérumokkal, meg lemosókkal a fürdőszobánkat, vagy elég kevesebb, de jobb? Én azt gondolom, hogy a bőrápolásnál 3 nagyon fontos dolgot kell figyelembe venni. Meg kell tisztítani, tehát tisztán kell tartani, megfelelően kell támogatni a bőrnek a saját védekező védelmi képességét, és hidratálni kell. Ha ezzel a 3-mal okék vagyunk, akkor már nagy baj nem történhet. Nyilván, hogyha valakinek egyéb járulékos bőr problémái vannak, rozácea, pigmentfoltok, aknék, stb., akkor ott be lehet emelni egyéb dolgokat, amelyek ugye segítségünkre lehetnek, de ez az alap. Tisztítás 2 lépcsőben. Én azt gondolom, hogy a legjobb az, hogyha egy micellás vízzel eltávolítjuk a sminknek és a szennyeződéseknek a nagyját, majd utána egy gyengéden habzó lemosóval, és ez fontos kihangsúlyozni, hogy gyengéden habzó, mert hogy pont ez különbözteti meg a jó arclemosót a rossz arclemosótól, hogy a rosszabb minőségű termékekben nagyon sok ez a túlzóan habzó hatóanyag, amit kb. A mosószerekben is használnak egyébként, és ez a bőr szempontjából nem jó. Úgyhogy ez egy jó irány lehet. A micellás vízről pedig nagyon sokan nem tudják, hogy azt nem szabad rajta hagyni a bőrön. Tehát, hogy ez tényleg sminklemosásra való, nem arra, hogy azzal most töröljük át az arcot, és akkor utána tehát nincs kipipálva vele sajnos a bőrtisztítás. Ami még nagyon fontos, hogy hogyan töröljük meg. Mert hogy ez is egy olyan dolog, amit nagyon sokszor el szoktak rontani a hölgyek. Sokszor látom azt, hogy akár kéztörlőbe, vagy akár abba a törölközőben, amiben a testüket törlik, abba törölköznek. Én mindig tartok a kis fürdőszoba szekrényembe körülbelül 8 darab pici kocka alakú törölközőt. Egyébként ez tökéletesen lehet úgy is, hogy egy régi törölközőt fölvagdosunk. Tehát nem kell ezért külön rohanni és venni fancy kéztörlőket, hanem tökéletesen megoldható így is. És minden nap egyet használok el. És akkor azt aznap a szennyesbe teszem, és akkor ez biztosítja azt, hogy mindig makulátlan törölközővel törlöm meg az arcomat. Hogyha ez megvan, akkor utána hidratálunk, ezeket elérhetjük szérumokkal, elérhetjük például olyan misztekkel, vagy olyan arcvizekkel, amik különböző hatóanyagokat tartalmaznak, ezek a nagyon divatosak, trendik, és szerintem nagyon jó is, főleg nyáron kifejezetten jó érzés, amikor nem egy krémmel hidratáljuk a bőrt, hanem inkább könnyedebb szérumokat, illetve ilyen vizes jellegű miszteket, tonikokat használunk. És utána pedig egy teljesen átlagos hidratálókrém, ami lehetőség szerint fényvédővel párosuljon, ugye a fényvédelemről már rengeteget lehet hallani, szerintem nincs hölgy, aki már ne zengedezni ezt, hogy ötvenes faktor. De pont emiatt nagyon fontos a két, tehát emiatt például a 2 lépcsős tisztítás nagyon jó ötlet, mert hogy a fényvédőket nehezen tudjuk ám leszedni a bőrről, tehát viszonylag masszívak. Ugyanúgy a smink is, főleg ha valaki tartós sminkeket használ. Tehát ezeket nem tudjuk egy egyszerű felületi mosással eltávolítani. Kezdjük is mindjárt ezzel a darabban, ami ugye kilóg a ruhatáradból. Egy kék darab. Képzeld el, hogy nekem ez a kék, tehát hogy nem is mindegy, hogy milyen kék, mert én ezt úgy hívom, hogy felhőkék. És bár tudom, hogy a felhő fehér, de nekem valahogy mégis mindig az jut eszembe, hogy ez olyan könnyed, olyan pillekék, tudod? Úgyhogy nekem ez például egy nagyon kedvenc darabom, nem csak azért, mert hogy ilyen kék színű, hanem nyilván ami a szöveg rá került, az is egy ilyen sokat mondó és nekem sokat jelentő kis szöveg, és egyenpulcsink különben az Emmával, neki is van egy. Úgyhogy ebben szoktunk így együtt feszülni. És ugye egy magyar tervezői. Így van, a Cselényi Eszternek a darabja. Esztert van szerencsém személyesen is ismerni, nagyon szeretem a munkásságát. Az első egyébként ez a kabát volt, amit én vásároltam tőle, és hát az nekem egy ilyen meghatározó pont volt, hogy akkor én egy ilyen szeleni lány lehetek. Ez nekem az egy ilyen életérzés. Nekem persze, egyébként egy is nagyon... minden ruha életérzés nekem. Tehát, hogy nem tudta, hogy vagy vele, de... Persze, meg hát nyilván az ő ruhája ugye nagyon női,
személyesek, igen. Nagyon, nagyon szépek, és úgy benne van egy kicsit néha nekem a múlt is, igen. Amit visszahoz egy ilyen nagyon friss formában, meg nagyon üde formában, igen. Úgyhogy tényleg gyönyörű, gyönyörű darabjai vannak. És igen, az életérzés, szóval azért, ha egy kicsit arról beszélünk a te utadról, hogy te honnan indultál, és olvastam veled egy interjút, amiben arról mesélte, hogy hát 15 évesen te az a flanelinges lány voltál, a kockás flanelinges lány. Nem, hogy kockásink, de ráadásul én csak feketében jártam. Képzeld el, hogy súly problémáim voltak már akkor is. Nem olyan vészesen, de hogy különben ezt még nem mondtam el sehol, és ez nekem egy fájó pont, és remélem, hogy egyszer elkerül ez a videó oda, ahol el kell kerüljön. Mm. De volt egy, jártam táncolni fiatalon, így iskolás koromban, és egy tánctanár volt, aki oda jött hozzám egyszer tánc végén, és azt mondta, hogy elképesztően tehetséges vagy, de csak akkor tudok foglalkozni veled, ha lefogysz. És nekem ez ott így benyomódott ez a gomb, tehát onnantól kezdve én így éltem az egész fiatalkoromat, hogy mindig feketében jártam, mert hogy anyukám azt mondta, hogy az slankít, és akkor ezt én gondoltam, hogy persze. És ráadásul utána milyen érdekes, hogy én egy olyan szakmát is választottam, aminek a fekete a színe, hiszen ugye sminkesként kezdtem el dolgozni, és én most egy pár évvel ezelőtt törtem ki ebből, egy stílustanácsadó barátnőm mondta egyszer, és olyan hálás vagyok neki azóta is, hogy így, figyelj, neked bármit lehetne hordani, csak feketét nem, mert hogy mennyire öregít, és mennyire nem az én színtónusaimhoz való, és én akkor elhatároztam, hogy jó, akkor én leszek a sminkes fehérben. Azért ezt szerintem nagyon kemény, hogy egy-egy ilyen mondat hogy tud okozni, és hogy be tud égni, és mennyire meg tudja határozni a legszebb éveidet is akár. Ja, igen, és hogy ez régen mennyire nem figyeltek erre oda, nem feltételezem róla, hogy rosszat akart, tehát ő valószínűleg nagyon jót akart, tehát hiszen ő ki akart emelni engem onnan, és szerette volna, ha én tehetséges leszek, és tovább megyek, és ebben mondjuk elindul egy utam, és ennek ellenére pont az ellenkezője történt. És milyen érdekes, hogy aztán választottál egy olyan munkát, egy olyan hivatást, ami abszolút a szépséggel függ össze. Mondjuk te például mikor tudtad azt kimondani magadról, hogy én jól érzem magam a bőrömben, és hogy igenis felmerek venni ezekből a ruhákból bármit, amik ilyen színűek, amik világos színűek, amik nem feketék, és nem csak a stílus tanácsadás miatt, hanem úgy igazán belülről magadtól. Sose gondoltam, hogy ezt ki fogom mondani, de én ezt az Instagramnak köszönhetem. És olyan sokszor szídjük ezt a platformot, de akkor én most hagyd legyek az, aki jót is mond róla, hogy azóta, hogy én kitettem magam kvázi vállalva magamat minden hibámmal, minden naturitásommal együtt, hogy én mondjuk smink nélkül tartom a live-oknak az elejét, hiszen ugye nyilván úgy kerül fel a végére a smink. Ezáltal az, hogy én nőknek próbálok segíteni, és őket próbálom egyfajta sminkterápián keresztül vinni, ez vált az én terápiámmá is. És azóta sokkal könnyebben tudom magam elfogadni, hiszen látom, hogy mennyien elfogadnak olyannak, amilyen vagyok, hogy szeretnek, hogy nap mint nap tényleg olyan üzeneteket kapok nőktől, ami szerintem egy nő számára talán a legnagyobb elismerés, hogyha nők írják meg neki azt, hogy szépnek látják, vagy inspirálónak gondolják, és ez nekem egy ilyen áttörés volt. Ez milyen érdekes, hogy a nőktől nőknek, ez tényleg mennyire fontos, nagyon. Ezt abszolút én is érzem. És nyilván egyébként most itt van mögöttünk egy könyv is, ami pont erről szól, amit te írtál, és abszolút azok a nők vannak benne, akik másokat tudnak inspirálni. Igen, én nagyon hiszek ebbe, tehát tudom, hogy ez most egyébként is egy meglovagolandó dolog, ez a fogadjuk el egymást, meg támogassuk egymást, nő a nőt, de én ezt egészen régóta. Tehát mondjuk arra én már emlékszem, hogy én kislánykoromban is mindig nagyon szerettem nézni az embereket, és főleg a nőket. Néha úgy zavarba is éreztem magam emiatt, hogy mit gondolnak, hogy most én miért bámulom, de azért, mert valahogy én minden arcban tényleg egyszerűen a szépet látom meg, valószínűleg azért, mert hogy magamat nem láttam olyan nagyon szépnek, ezért mindenki másban előbb megláttam a szépséget, és aztán most már eljutottam odáig, hogy most már persze magamba is meglátom, meg nagyon sokat segített különben a férjem is, aki nyilván elfogad engem úgy, ahogy vagyok mindig, minden körülmények között, tehát akkor is, ha 10 kiló lent van, vagy ha 10 kiló fent van, vagy akkor is, hogyha éppen kikelek az ágyból, tehát hogy ezek is fontos dolgok, azt gondolom, de tényleg az áttörés az abszolút ez.
azért ahhoz, hogy szépnek lássuk magunkat, meg jól érezzük magunkat a bőrünkben, ahhoz nyilván a ruhák is esszenciálisan hozzátartoznak. Mik azok a darabok, amikben te mindig mondjuk nagyon magabiztosnak érzed magad? Nagyon szeretem a monokromitást. Mindig abban érzem magam a legmagabiztosabbnak. Valószínűleg azért, mert azt már azért megtanultam, hogy igazából a fekete szín is azért slankít, mert ha önmagában egy szín van rajtad, az slankít. De hogy ez lehet akár egy fehér is, tehát hogy maga a monokromitás az, ami slankít. Úgyhogy ebben a monokrom színvilágban nagyon-nagyon szeretem, meg jól érzem magam. Aztán nagyon szeretek frappáns lenni. Engem az mindig boldoggá tesz, ha valami van, valami kis csavar benne. Tehát, vagy szeretek például együtt hordani dolgokat. Tehát mondjuk fölvenni plusz egy ilyen kis felvetkét, én csak felvetkének hívom, de hogy van rajta mondjuk egy ruha, vagy egy nadrág felső kombináció, és arra mondjuk földobni egy hosszú földigérő mellényt, vagy valami olyat, ami, vagy egy övet. A kiegészítőkben mindig nagyon, nagyon hittem. Ma már ékszerek bennem. Egy időben szerettem elvinni a hangsúlyt fülbevalóval, meg ilyesmikkel, meg cserélgettem. Egy időben volt ez divat, hogy cserélgetjük a szettekhez, meg szín a színnel. Most már ez egyáltalán nem, tehát soha nem cserélek fülbevalót, és mindig ez a nyaklánc van rajta, mert hogy ezek most már ilyen személyiségjegyemmé váltak, hiszen jelentenek is számomra valamit. Ebben is például azt szeretem nagyon, hogy kombinálható többféle módon. Tehát, hogy ha akarom, akkor csak egy ruha, de ha akarom, akkor alá öltözöm, és csak egy ilyen kis kimonóként használom. A multifunkcionalitás nekem az egyik legfontosabb dolog, nem csak a ruhákban, hanem a sminkben is. Nagyon szeretem, hogyha egy terméket több dologra is tudunk például használni. De mondjuk például, hogy a rúst felkenjünk. Hogy a rúst pirosítóként, vagy hogy a bronzosítóval a szememet is tudom árnyalni, ezeket mind-mind nagyon, nagyon élem. Az ékszereidről mesélsz, hogyha már ezek nagyon személyesek. Ez egy nyaklánc, ezt én 10 éves koromban kaptam édesapámtól, és hát nagyon fontos emiatt ugye nekem, Dubajból hozta valamilyen üzleti útról, hát akkor ez ilyen nagyon nagy szó volt, és hát én nagyon fiatal voltam még, és hát ahhoz képest ez egy aranyaklánc, hát úristen. És hordtam, míg egyszer elvesztettem, és képzeld el, hogy 5 év telt el, mikor is egyszer hazajöttem, és a férjem elém állt egy kis ékszeres dobozzal. És kinyitottam az ékszeres dobozt, és benne volt egy lánc, ami ez a lánc volt, de én először nem tudtam hova tenni, hogy most ő ezt megcsináltatta, vagy de hát hogy? Hát nyilván nem emlékezhetett rá, fotó se volt róla, és a többi. Hát kisült, hogy nálunk akkor tönkrement a mosógép, és kihívta a mosógépszerelőt, és megtalálta a mosógépszerelő a mosógép egyik alkatrészében, és akkor az Andris gyorsan elvitte, megtisztítatta, és akkor így átadta nekem. Elképesztő érzés volt. Majd képzeld... Most gyorsan mindenki szeretesse szét a mosógépet. Majd képzeld el, hogy rá 2 évre újra elhagytam. És akkor emlékszem, az itt voltunk, akkor már egyébként írtam a könyvet, és itt voltunk az Emmával, és beugrott, hogy úristen, a táskámnak a zsebébe tettem, mert edzésen voltam, és úgy, ahogy voltunk, az Emmát megfogtam, még kisebb volt, mezitláb volt, visszarohantunk az üzlethez, és a parkolóba pásztáztam, tehát én teljesen totál őrültnek néztek az emberek, hogy a mezitlábas kislánnyal, a síró nő a telefonjával világítja. Minden egyes csoportba beírtam, 1 éven keresztül minden ékszerészhez és minden zaciba bementem. Majd jött a Covid, és egyszer csak becsöngetett a szomszéd, és kaptam egy mandula fenyőt tőle, mert hogy ő 2 rendelt magának véletlenül, de az egyiket ő nekem adja. Nem is értettem. Mondom, oké, hát akkor így van, akkor ültessük el. És elültettem, és ültetés végén én mindig kavicssal szoktam zárni az ültetést, hogy ugye a körbe rakom, és itt kint előttünk volt egy ilyen kavicsrakás, és kimentem, és elkezdtem lapátolni a kavicsot, majd megcsillantott valami, és megtaláltam a láncot. És ragaszkodsz, tehát, hogy azért nyilván ez a példa ez azt mutatja, hogy neked nagyon fontosak tudnak lenni tárgyak, amikhez mondjuk történetek fűznek. Abszolút. Ugyanez ez a ruhákban is megjelenik? Tehát mondjuk van itt olyan darab, amihez fűz olyan történet, olyan sztori,
ami miatt nagyon-nagyon bánnád, hogyha ha eltűnne? Mindegyik egyébként, mert hogy minden egyes darabot képes vagyok felruházni valamivel, hogy mindegyiknek van valami története. Tehát például ezt az Aeron Blazert, ezt emlékszem, hogy ezt úgy választottam, hogy ilyen, amikor így bemész, és így annyira tudod, hogy valamit akarsz, és tök mindegy, hogy mit, de én innen valamit veszek, és úgy jutottam hozzá, és a mai napig eszemben van, tehát hogy mai napig megvan, hogy kik voltak akkor ott körülöttem, és mindig, mikor felveszem, akkor így eszembe jut, meg így megjön az érzés, meg még megjön a showroomnak az illata is. Én nagyon szeretek vágyakozni. Én szeretek várni és vágyakozni dolgokra, annak ellenére, hogy azt is nagyon bírom, hogyha valamilyen azonnal, tehát van bennem egy ilyen is, de hogy jó érzéssel tölt el az is, amikor úgy tudom, hogy valamire vágytam, és ez egyszer csak megtörténik. Hát és utána mennyivel jobban megbecsülöd mondjuk ezeket a darabokat, nem? Tehát, hogy olyannyira, jobban... hogy képzeld el, hogy ez az egyik legnagyobb hibám, hogy nagyon ritkán hordom. Tehát, hogy utána megjön az, hogy mindig várom az alkalmat, és aztán egy idő után már rájöttem, hogy igazából az alkalmat nekünk kell megteremteni. Tehát nem arra kell várni, hogy majd mikor. Igen, meg nekik is az a jó, hogyha hordod őket. Hát hogyne! Úgy lesznek benne újabb ruhasztorik, szóval ez így van, ez így baj. Van, így van. De például szintén nagyon-nagyon szeretett darabom ez a táska, ami már egy kicsit ilyen leharcoltabb, de azért, mert őt viszont nagyon-nagyon-nagyon agyon hordom. Ez és bőr, ugye? Igen. Hát annak abszolút jót tesz, hogyha leharcolt. Egyébként szerintem is, én szeretem a patinássá válik. És ő volt az első second hand szerzeményem a Mádai Vivitől. És például ez is egy ilyen kellemes emlék nekem, hogy ez tőle van, hogy emlékszem, amikor ő hordta, emlékszem, hogy amikor megláttam rajta, és hogy utána hogy örültem, mikor az enyém lehetett. De akkor például az, hogy valamit használtam, veszel, az ma már neked teljesen oké. Okay. Vagy mindig is oké okay volt? Ez nekem egész sokszor ilyen visszatérő motívum volt. Nyilván fiatal koromban főként anyagi okok miatt, tehát hogy azért, hogy 20 évesen minden 20 éves nőnél eljön az, hogy ezért milyen izgalmas lehetne egy-egy ilyen márkás darabot egy turiban megtalálni, ez mindannyiunkban benne van szerintem. De ma meg már kifejezetten, főleg az én turkálóban nem járok el ugyan, mondjuk vásárolni is nagyon van időm, tehát én sajnos abban a hibában vagyok most per pillanat, vagy abban a szituációban, hogy online rendelgetek, de nagyon szeretem ezeket a vásárokat, amiket így megszerveznek azok a hölgyek, akit egyébként is kedvelek, szeretek, ráadásul tényleg tudom, hogy jó helyen volt az a ruhadarab. Azt is tudom, hogy azért ez se titok, szerintem, hogy nincs agyonhordva, nyilván az ember úgy vesz szívesen meg egy second hand dolgot, hogyha az tényleg egy ilyen jó minőségben tud hozzájutni, úgyhogy ezeket kifejezetten szeretem. Blazereket nagyon szeretem, tehát a blazer mint olyan, az nekem egy ilyen... Hát ez egy Jolly Joker, ez azért Jolly azt Joker, igen. De nagyon érdekes, hogy farmerban van mindig a legnagyobb problémám. Tehát, hogy ezt ismered. Ezt is ismered, jó? Szerintem a mi alkatunknak abszolút mindig farmerben lesz a legnagyobb problémája, és mindig is imádni fogják. Az öveket és a blézereket. Így van. Ezzel nincs is semmi baj. Így van, úgyhogy ezek a blézerek azok mindig ilyen szívem csücskei. Ma már figyelek azért arra is, hogy ne halmozzak. Én nagyon impulzív vásárló voltam nagyon sokáig. És még ma is néha elkap ez a gépezet, hogy megyek egy ilyen fast fashion boltba, vagy egy bármilyen más üzletbe, és akkor úristen, akkor ezt is, meg azt is, meg azt is. Úgyhogy én szépen ezért most már le tudom magam beszélni ezekről. És én is mostanában túladok különben azokon a darabokon, amelyeket már nem hordok. Van egy ilyen kis külön gardróbvásáros oldalam, és akkor oda szoktam feltenni, és nagyon-nagyon szeretem azt, hogy múltkor is rám írt egy lány, hogy igazából neki nem is a pulcsi, hanem az, hogy az tőlem van, és hogy hát ő ezt akkor ő szeretné, és hogy higgyem el, hogy jó helyre fog kerülni, és ezek ilyen jó érzéssel töltenek el. És még egy napszemüveg van. Igen, a napszemüvegeket nagyon szeretem. Egy időben azt gondoltam, hogy nekem semmilyen napszemüveg nem áll jól, most pedig azt gondolom, hogy minden napszemüveg jól áll. Úgyhogy ezeket a kiegészítőket én szerettem, tehát hogy volt emlékszem, hogy volt egy számomra fontos, én mentoromnak nevezem, de nem, tehát hogy sem nem egy ismert valaki, én felnéztem rá, és ez a hölgy, ez egy nagyon elegáns hölgy volt, és azt mondta nekem egyszer, hogy egyetlen egy dologra figyeljek, ha maradandó szeretnék lenni, hogy mindig legyen rajtam egyetlen egy dolog, amit irigyelnek.
És akkor ezt én azóta úgy élem, hogy jó, csak mindig valami, vagy egy fülbevaló, vagy egy napszemüveg, vagy egy olyan öv, de hogy ezt én hiszem és vallom azóta is, hogy például az ilyen mindennapi darabokat föl lehet dobni egy-egy olyan dologgal, ami azért egy kicsit olyan menőbb. Egyébként nagyon érdekes, hogy azt mondtad, hogy irigyelni, mert ezt is olvastam rólad, vagy veled kapcsolatban, amikor egyszer arról meséltél, hogy azért te bevallod, hogy alapvetően te irigy voltál. Tehát, hogy volt, hogy irigykedtél nőkre, szépségük Abszolút. Miatt, alkatuk miatt. Abszolút, és szerintem ez jó. Tehát, hogy mondjam neked, az irigységnek azért nagyon sok válfaja van. És azt gondolom, hogy belőlem mindig egyfajta jó dolgot hozott elő, hiszen engem inspirált. Mert azért én mindig nagyon figyeltem arra is, hogy mondjuk soha ne koppintsak le mást, tehát nem szerettem soha úgy felöltözni, tehát hogyha valakin látok valamit, és ezt úgy megirigylem, akkor azért nem jut eszembe, hogy én holnap után ugyanazt így, akkor lefotózzam, és ugyanazt így magamra öltsem. De irigylem azt, hogy basszus, neki volt egy ilyen eredeti ötlet, és akkor mi az, amit én is ki tudnék esetleg találni. Ezt simán felvállalom, szerintem mindegyikben van. Nekem ez nagyon szinte, persze, tehát, hogy van, hát persze, és hogy ez mennyire jó, amikor ez mondjuk átfordult tényleg abban, hogy ez inkább inspirál, és hogy te mész tovább valami úton, amiben egyre jobb leszel. És szerintem fantasztikus önmagában az, hogyha most rád irigykednek, és te inspirálsz másokat. Mert milyen érdekes, azért... hogy én például attól kifekszem, hogyha valaki rám irigy. Igen. Tehát, hogy azt én nagyon nem szeretem. Tudod, mi a nagyon szomorú, hogy ugye én annyi hölgyel dolgozom együtt, és nem nagyon tudok olyat felmutatni, aki úgy igazán rendben lenne magával. Tehát, hogy ezért ez nagyon-nagyon szomorú, és olyan nők, akik tényleg olyan gyönyörűek, akikre úgy fel lehet nézni, akikre akár irigykedni lehet egy picit, és ők maguk is másként látják, meg másként élik meg a saját kinézetüket, sokszor nem csak a kinézetet, hanem akár ilyen lelki betüléseit is ennek, és ez azért egy érdekes felvetés, vagy egy érdekes irány. De ezt gondolom, ez tud változni? Tehát mondjuk például a te tükröd előtt ezek változnak? Igen, nekem azért, mert én azt választottam magamnak, hogy én ilyen nagyon pőrén levetköztetem magam. És ez nekem egy kicsit ilyen tudatos is, és én ezért szeretem az Instagramon is mondjuk ezt a mi voltomat hozni és mutatni, mert ez ad számomra egy biztonságérzetet. Tehát az, hogy én mondjuk ki tudok menni úgy a közértig, hogy nem sminkelem ki magam, abban nekem akkora erő van, hogy nekem nem kell ezt így megjátszani, vagy nem kell felvenni egy ilyen manírt. Mert hogy ez nagyon megterhelő lehet szerintem, amikor az ember saját magának állít ilyen korlátokat, meg ilyen képzeteket, hogy is kellene, és hogy sokkal egyszerűbb az, hogyha ennyire vállaljuk magunkat. És nekem mondjuk az, hogy a lelkemet lemeztelenítem nagyon sok esetben, tehát hogy mondjuk írok arról, mikor épp nem vagyok jó paszban, vagy stb. Ez nekem nagyon sokat segít a testiségem elfogadásában is. Abszolút.